Hello, sziasztok! Sajnos a konyhám még nincs felújítva, de ez nem tart engem vissza attól, hogy süssek, főzzek. Még a helyet se találtam meg, hogy hol tudok majd jobban kamerázni, úgyhogy most csak ilyen egyszerű móddal jelentkeztem be. Mostanában elkanyarodtunk a karnivór húsevő étrend felé. Úgy néz ki, hogy Csabinak ezt az étrendet kell majd követni a jövőben. Ebben nagy segítségem van a paleomedicinának a szakácskönyve. Én mindig mondom, ha valami az én receptem, vagy nem, tehát az alapreceptet most ebből vettem ki, de az én kis agyam már dolgozik azon, hogy mit, hova, hogyan fog továbbfejleszteni. Most a bőrkepépet fogom megcsinálni, nem először, tehát azt fogom bemutatni, ami nekem szerintem a legjobban sikerült. Egy zseniális találmány, nagy imádat van, én is imádom, Csabi is imádja. Egyszerűen fantasztikus, meg fogjátok látni. Csapjunk bele! Hajrá bőrkepép! Sziasztok! Mi kell a bőrkepép készítéshez? Bőrkepép. Hoppá, van nekem összesen szépen megtisztított, összesen 519 g bőrkepépem. Első lépés, felszeleteljük, hogy könnyebben kezelhető legyen. Lássunk neki. Csak így ennyire. Miután ezzel meg vagyunk, nem marad más hátra, betesszük az egészet egy nagy lábos hideg vízbe. Ebben a lábosban nincsen se só, se semmilyen más ízesítés. Puhára főzzük 1-2 órán keresztül, nem sietünk vele. Bármennyire is tiszta ez a bőrke, azért van egy kis, hát mondjuk szagának, amikor föl. De az első forrásvizet én leszoktam önteni, és újra kezdem. Higgyétek el, brutális, ragadós, kocsonyás lé marad még azután is az egész után, úgyhogy csak bátran. Na, elmegyek, megfőzöm ezt a bőrkét. Kérem, elkészült a mű, legalább 2 órát főztem, nem kapkodtuk el, nézzétek meg, milyen gyönyörű puha lett. Így szét kell essen a kezedbe. Ajánlom mindenkinek egy vizesről legyen itt, mert már most ragad, mint a csiriz. És ha ez megvan, jöhet a robotgép. Hogy ilyen robotgéppel aprítod, vagy merülőmixerrel, az teljesen rád van bízva, amit neked van. Ez szépen, hát beleteszem az egészet, ezt a tapasztalatban tudom, hogy ez itt bele fog férni. És csak hogy arányokat tudjak majd mondani, van 1 liter, félretettem 1 liter főzővizet, van még persze több is, de most 1 literrel próbálkozok, apránként teszem hozzá. Hoppá! És egész egyszerűen miszlikre aprítjuk. Voilà! Bugyborékol szépen. Nézzük, milyen sűrű. Jól néz ki. Lehet látni, mutatom, nem tudom mennyire vár, amíg fókuszál a kamera, egy picikét darabos, de senkit ne zavarjon. Ez amikor eszel bármit belőle, ez egyszer nem is fogod érezni, tehát ez eltűnik. Ez már így tökéletes. Hogy milyen sűrűre vagy hígra mixeljük. Én azt mondom, hogy amennyire látszik, ez olyan közepes. Én még egy icike-picikét teszek hozzá főzőlevet. Higgyétek el, iszonyatos beton téglatömb lesz belőle, ha megdermed, úgyhogy ez így pont jó lesz. Na, én ezt jónak ítélem. Ó, igen. Igen, kb. Ilyennek. Ebből az állapotban én már csináltam tortát, nagyon jó lett. Ha túl sűrű, akkor egyszerűen nagyon kemény, mint egy gumicukor, olyan állagú dolgot kapsz belőle, ami nagyon jó például napi kollagén bombonnak. Viszont sütni, főzni, ez így jó. És ha ezzel meg vagyunk, kérem szépen, nincs más dolgunk, ez mindig a legnehezebb része, kiszedni az edényből. Hát íme kész van. Ez a bőrkepép, ahogy én szeretem, ahogy én csinálom. Ebben ugye van 520 g bőrke, és összesen 4 deciliter saját főzőlevet használtam föl hozzá. Ebből, ha megdermed, be a mélyhűtőbe, időnként előveszel belőle darabkákat, amennyit szeretnél,
És igazából kész van. Visszatérek, ahogy megdermedt és lehűlt, hogy megnézzük, hogy milyen az állaga. Ezt nézzétek meg! Betettem a hűtőszekrénybe a kis bőrkepépemet, megpróbáljuk kirázni. Muszáj lesz valahogy. Wow! Hát így néz ki. Látható, hogy az aljára lementek a kis szemcsék, amivel már mondtam az előbb, az égvilágos, semmi baj nincsen. Ez olyan, mint egy, nézd meg, olyan, mint egy gumicukor, esküszöm nektek, úgyhogy nekem rettentően tetszik. Ez az alapja mindennek, amit mostanában csinálok, és ha el akarod rakni a mély hűtőbe, bár baromi sokáig eláll a hűtőbe, így is, szépen fölkockázhatod, attól függ, hogy milyen adagokat akarsz elővenni. Kis kockákat gyártasz, kiporciózod, és amikor kell, előveszed. Hát, íme. Ez a bőrkepép. Én imádom. Sok sikert hozzá, jó hegyetek! Sziasztok!